Jó, hát üdvözlök mindenkit az első végijátszásomon. Ez az Ori and the Blind Forest, magyar felirattal. Nem tudom, hogy fog sikerülni. Egyenlőre tesztüzemmódban van a dolog. Meglátjuk, hogy sikerül. Lesz a folytatás. Na, akkor kezdjük. Játék indítása. Ezt kitöröljük. Törlés, igen. Akkor új játék kezdése. Nehéz szinten. Nem tudom, hogy van, aki már ismeri a játékot. Elég szép története van. Nagyon jó grafika és a látványvilág. Remélem hallható minden. Az első tesztpróbánál a mikrofon sajnos nagyon halk volt. Állítottam a hangerőn, remélem így már jobb. Későbbiekben a videó az elérhető lesz YouTube-on. Illetve majd YouTube-on is nézhető lesz online az élőadások. Amint mondtam, egyelőre ez most tesztfázis. Na, elindultunk felfedezni ezt az Ori világát. Hát ez a második végigjátszásom lesz. Az első az körülbelül 6 óra alatt sikerült, úgyhogy kinyitottam mindent. Remélem most ezt az időt sikerül kicsit lefaragni. Viszont igyekszek arra, hogy továbbra is 100%-osan kinyissak mindent, illetve felfedezzek mindent. Egy teljes értékű végigjátszás legyen, és ne csak egy gyorsan átrohanok a pályákon. Elindultunk a hősünkkel. Fény szelleme. Ez az első játéknak az eleje, ez ilyen bemutató, ilyen prológus. Megismerjük a karaktereinket, motivációt. Mi is készteti a kismanónkat, vagy nem tudom, nyúl, rókánkat, hogy elinduljon felfedezni a nagyvilágot. És megküzdjön a különböző szörnyekkel majd. Hidat építenek. Észrevettünk valamit, elindulunk meg felfedezni. Mi ez a fény? Igen, az ősfa keresi Orit. Most látod, valami történt a világban, ugyanis minden elkezdett elpusztulni, elhalni. Elfogyott az élelem. Ja,
szellemfa elpusztult. A fényfa. Elindulunk, visszük a gyümölcsöt. Közben visszaemlékezéseket látunk. Egy pók. Olyan pókszerű lény. Visszaértünk a gyümölcsel, de sajnos már késő. Ugyanis meghalt a úgynevezett anyukánk. Ez volt elég szomorú a történet, ahogy indul. Illetve maga az egész játék kicsit szomorkás hangulatú. De nagyon szépen összerakták és végül is happy finish lesz. El kell jutnunk előbb odáig, hogy ezt majd láthassuk. Én azt most látom, hogy fészen van egy kis fáziskésés. Amit én játszok, ugye hát ez az internet. Nem tudom, hogy amit mondok, az is csúszik. Vagy az körülbelül egy időben van a játékkal. Egyáltalán hallható, amit mondok? Oké, jó, hallom, köszi.
Xboxon érhető el, a Game Pass-t ha megvásárolod, akkor ingyenesen tudsz játszani a második részével, valamint számítógépen streamen tudod megvásárolni szintén a játékot. Sajnos meghaltunk, és újjászülettünk. Elindulunk, felfedezni a világot. Igen, hát itt még nem rendelkezünk sok képességgel. Futunk, illetve ugrani tudunk. Ilyen fénykristályokat kell összeszednünk. Ezzel tudjuk majd később fejleszteni a képességeinket, illetve aktiválni őket. Leállt a közvetítés, de miért? Ez a másik is talán pedig az életerőnket tudjuk növelni. Ez pedig az energiakristály. Ezt is érdemes halmozni. Létrehoztunk egy ilyen kaput, itt tudjuk majd fejleszteni a képességünket, valamint menteni az állást. Viszont valamiért leállt a stream, úgyhogy most megpróbálom elindítani még egyszer. És pauza. Hát nincs közvetítés, indítás. Facebook nyilvános, igen, élőben. Jó. Itt vagyunk újra. Nem tudom miért, valamiért leállt az előbb a közvetítés. Na folytassuk akkor. Na kis páncélosunk. Hoppá. Hát ezt elébe talált. Na még egyszer. Igen, itt még nincsen dupla ugrás. Igen, na most jó. Jó. Lélekfény, ez az. Most aktiválódott egy képességünk. Itt hozunk létre később lélekpecsétet. Egyelőre haladjunk tovább. Megtaláltuk a fényt. A majom. Így aktiváltuk azt a fényt, megtaláltuk, így most már tudunk támadni. Lélekfa, nem számfa. Ez az első küldetés, el kell jutnunk a lélekfához.
Üdvözlőjük. Fejlesztünk a képességet. Igen, automatikusan felszedje ezeket a kis gömböket. Na, nekem kelljen utánuk szaladgálni. Igyekszek mindent kilőni, hogy minél több pontot kapjak. Tudjam fejleszteni a karaktert. Újabb szint. Jó. Hát itt tudunk menteni. Elmentjük a játékot. Az életerő az tele van. Valamint ezt aktiváljuk, hogy tudjunk az ilyen pontoknál újra és újra menteni. Sajnos energiát használnak, és abból kevés van, úgyhogy muszáj használni őket többször. Tüskés falakat kilőjük. Vannak ezek a sündisznók. Kulcskő. Igen. Ezeket a kulcsköveket kell gyűjteni az, hogy ki tudjuk nyitni majd a lezárt ajtókat. Annyiáll lesz is egy ilyen ajtó. Itt fenn még összeszedünk még egy követ. És megérkeztünk az első ajtókhoz. Hát mi ezt a követ már felszedtük. Mixer aktiváljuk. Beresztettük a köveket a helyére. Pókmajom vagy békamajom, kinek hogy tetszik. Pókmajom. Neveztem el. Ide is köveket kell összeszedni. Nem tudom, hogy egyelőre menni más vele, csak erre le. Na, eltalált, de jó. Jó, most még kevés az életerünk. Egy-két ilyen lövés és végünk van. Csak biztos távolságból támadunk. Ah, nem. Hát a szemszemem. Megint. Hát arra kell figyelni. Na jó, gyorsan végrohanunk. Még egyszer. Kerülne a tüskéket. Igen, az megvolt. Szaladozik a levegőbe. Igen, itt is. Jó. Pókmajon barátunk
megint. És kilőjük. Jöjjelölt el az életerő. Csak biztos távból mindent. Feltöltöttük az energiánkat is. Arra lefele is lehet menni, de egyelőre nem megyünk, mert nincs értelme. Hiába vagyunk le, vissza kell fordulni, tehát... Ó, megint eltalálta, jó? Nem baj, most legalább. Jó. Hát, ez csak így biztos távol. Óvatosan. Ez az. Összegyűjtöttünk megfelelő mennyiségű követ, vagy olyan fényt. Egy újabb képességet tudok aktiválni. Érdekes, hogy itt évek teltek el. Ugye mi ezt az intróban pár másodpercnek éltük meg. Minden elhalt. Több ilyen kis szellem volt, mint mi, és mikor meghaltak, belőlük ilyen fa képződött, fény, ősfa, lélekfa. Különböző képességeket aktiválnak, illetve azok, akik meghaltak, az ő képességeiket kapjuk meg ilyenkor. Jó. Most már tudunk futni a falon. Igen, több energiánk van. Most már meghalunk, akkor innen fogunk indulni. Egyelőre várunk még a újabb képesség aktiválásával. Ajjá! Na, megyük fel életelő, igen. Így biztos távol. Még nem árthat. Hát, ilyen nincs. Erre a majomra nem számítottam. Na, még egyszer. Hát... Elkapkodtam. Hát ilyen nincsen. Jó, hát... Ezt majd a videóból kivágom. Ugrás, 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 szaltó, igen. Ops, azt felvesszük, mert nem csak életet ad, hanem fényt is. Az meg kell nekünk. Vagy nem? Jó. Ugrás, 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 ugrás. Hát az nem hozzám se ért.
Ezt nem hiszem el. Pedig nem jött, messze volt. Hát lehet itt lesz vége a gameplay videónak. Nem tudok tovább jutni. Cool a játék, igen. Eléggé megtetszett nekem is. Az is gondoltam, hogy csinálok róla egy ilyen videót, aztán lesz, ami lesz. Ez az, végre! Na, harmadszor sikerült. Itt is lesz még egy. Ez az. Jó. Újabb fény. Ezt a követ arrébb húzzuk. Jó nézni. Mármint, hogy meghalok, vagy magát a játékot. Tartani kell biztos távolságot a dolgoktól. Nincs életerőm. Várunk, hagyd menjen el. Ez az. Jó. Megvan a másik kulcskövünk. Szépen kilőjük. Ezt akart elforgatjuk. Jó, hát én itt most mentek egyet. Aktiválunk egy képességet mondjuk. Mivel nagy gyorsabban sebeznénk. Igen. Igen, az előző képességfánk, ott tudjuk aktiválni a különböző képességeinket, ha megfelelő fényt összegyűjtöttünk. Jó, térkép. Na, megtaláltuk az első térképkövünket. Visszamegyünk az előző pontunkra. Azt mondja, hol is? Igen, arra le. Hú, életerő. Ezt felvesszük. Így, ez az. Nem igazán erre kell jönni, de ha már itt vagyunk, akkor begyűjtjük ezeket a fényeket. Így. Ja. Ezt a töredéket megtaláltuk. Aktiváljuk, és ezzel térképünknek ez a szakasza felfedte magát. Úgyhogy most már látjuk a... mi hol helyezkedik el, illetve erre kell mennünk. Még van a két kulcskövünk is. Mehetünk tovább. Donkey Kong visszatér. Ez az. Jó. Innen. Hát. Itt visszaestünk rendesen. Igen, az elején, amíg nincs elegendő életerünk, addig sajnos számolni kell ezekkel a veszélyekkel, hogy egy-két érintés is meghalunk.
Ezért gömböket kell találnunk. Nem, már van 4-5 gömbünk, akkor már onnantól jók vagyunk. Igen. Elég érdekes, ahogy fut, olyan furcsa mozgása van. Ilyen Naruto songokus. Ahol hátra teszi a kezét, és ahogy fut közben még így hullámzik. Nagyon rossz kis animáció, egyébként aranyosra vették a figurát. Na most, igen, jól kell időzíteni. Ó, még egy kulcskő. Ja igen, itt 4 kulcskövet kell összeszedni. Ez az ajtó. Hozz! Hát, ezt nem hiszem el. Nem tudok menteni, mert kevés a lélekfény. Ezért is próbálok meg mindent kilőni, hogy gyűjtsem a lélekfényt, és ezáltal többet tudjak menteni. Ó, de nem, most leszem, mert nem is kell lélekfény, hogy tudjak menteni. Energia kell, az meg van. Jó, oké. A lélekfény az aktiváláshoz kell, hogy a képességet tudjam aktiválni. Jó. Uh-huh. Energiánk az meg fullon van. Mind a két kövünk megvan. Uh-huh. Jó, hát akkor most mentünk egyet, igen. Le kell még egyszer így szaladni. Ez az. Le tudjuk tölteni az energiákat, úgyhogy ilyen lehetőség van, akkor mentek. Biztos, ami biztos. Igen, kis életerő. Jó, ez a kövünk is megvan. Tüske! Na még jó, hogy mentettünk. Hát így már nem lesz olyan izgalmas, nem kell berolni a pályát, ha meghalok. Uh-huh. Hát megint az élő közvetítés. Nem hiszem. Nem? Tölt? Rendben. És meg vagyunk. Most nekem itten megállt a videó. Nem tudom, hogy ez tényleg megállt-e. Vagy csak nekem. És eljutottok az ősfához, vagy lélekfához.
Igen. Lélekfa megmentett minket. Igen, most megtudjuk, hogy mi történt. Ez volt a nagy fény az elején, amit láttunk, mikor beszaladtunk a barlangba. És itt évek teltek el közben. Ez a bagoly megtámadott minket. Hát el kell mennünk aktiválnunk újra a fát. Legyen újra víz. Új földaltár, meg ginósz fát, oké. Hát tényleg ennyit látunk egyelőre, hogy menjünk jobbra. Hát akkor induljunk jobbra. Meg kéne próbálnom menteni. Hogy feltöltődjenek a képességeim, igen. Tele az energia és az életerő. Jó, akkor haladjunk. Nincs stabil a talaj, igen. Hát ezt egy fókmajommal betörjük, és akkor így majd tudunk lefele is menni. Sőt, igazából lefele kell mennünk, mert... Húzzuk. Igen, így most már fel tudok majd jutni oda. Ez levisz engem ide, hát. Egyelőre én most nem akarok lemenni szerintem. De le akarok jönni, igen, mert itt van egy képesség, amit tudunk majd aktiválni. Hey, itt a pókmajom. Ez az. Oké? Tudod ilyen szín. Egy újabb társunk holteste. Jó. És most már képesek leszünk egy erősebb támadásra. Be tudjuk szakítani a falakat. Ez az. Csak sajnos ez is energiát használ.
ilyen gubancok, gubancsok, energiát tartalmaznak, fény, amire nekem szükségem van. Jó, hát ezt szépen kinyitottuk. Óvatosan, biztos távból. Nem emlékszem, mi van. Ah, életerő, ez az. Jó. Na most már van 4 egységnyi életerőnk. Ezzel talán kihúzzuk. És elég ügyesek vagyunk, akkor életerőre nem igazán van szükség. El tudjuk kerülni a támadásokat. Ebben a játékban nincsenek fő ellenségek. Nincs kivel megküzdeni. Más irányba. Mentési pont, sőt, aktiválunk egy újabb képességet. Térképek az egyenlőre nem kell nekem. Szikránk növel lélekfánk elejét. Jó, ez kettő kell? Aha. Jó, akkor... Igen, jó, ez a játékban most egy nehezítés, mert itt még nem kellett ennyi energia, lélekfény. Az aktiválás egy lélekfény elég volt. Úgy érzi, nem csak az ellenfelek sebeznek többet, hanem több lélekfényre van szükség. Aktiválni tudjuk a képességeket. Hát, kilövünk mindent. Mindent is. Póklárvák. Azt mondom, most le kell ejtenünk. Kaput energiával tudjuk majd kinyitni, de sajnos egyenlően nincs elég energiánk hozzá. Elrontottam, nem ezt akartam. Na mindegy. Erő. Jó, 1, 2, 3, 4, 5. Most már van 5 egységényi életerünk. Ezzel már képesebb vagyunk túlélni pár dolgot. 2 érintést is. Jó, a mentés, igen. Az a baj, le kéne ejteni azt a sziklát, de nincs energiám. Kék kavicsot lőtt. Jó, még fényre is szükségünk van, de nem azért jöttünk. Itt lesz a pók megint? Nem, nincs itt, jó van. Jó.
kell szakítanunk innen ezt a gubót. Nagyon helyes energiacella. Na. Ez az. Most mentünk egyet, és most már tudunk aktiválni egy képességet is. Jó. Jó, ez már, hogyha csinálunk ilyen élkapocs, akkor egy életerünk visszatöltődik, ami praktikus tud lenni vészhelyzet esetén. Húzgálnak halok a vízbe. Gyertesen biztos, mostan nem félek tőled. Jó, ezek a békák eszemtelnek még. Új térképkő. Felszedni. Ez is. Igen. Hát létrehozok egy mentési pontot. Igen. Ez az. Ú, de jók vagyunk. Elsőre feljutottunk. De még egyelőre nem jövünk. Itt elég nehezek a... Nem tudom kilőni. Nem arra, hogy ezt végig ki tudtam lőni. Uff, jó. Igen, ez az. Túloldalról kéne bejutni. Va. Ott van, meg minden van. Jó. Amit mondtam, igyekszek minél több ellenfelet kiütni, hogy tudjam aktiválni a képességeimet. Nagyban megkönnyíti a játékot, hogyha sikeresen feloldjuk az erőnket. Jó, ez a béke, ez nagyon gonosz. Elég erős. És ide aktiváljuk a térképünket. Ez az. Na most ezt a szakaszt is belátjuk. Nincs energiánk. Na, megint itt a pók barátunk.
nagy massza így osztódik, mikor szétlőd. Júj. Forduljon el, hát az... Mentési pont, nagyszerű, feltöltjük az energiát. Pillanatra megállítom, mert merül a telefonom, és nem szeretném, hogy leálljon. Kíváncsi vagyok, hogy van-e nézettség, vagy érdekel esetleg valakit ez a játék. És a telefonon nyomon követem, hogy ki az, aki néz. Kihasználjuk a kutat. Toljunk még rajta egy kicsit. Szerezd vissza a vízforrást. Jó támadással hamarabb elintézhetnénk, de az energiát fogyaszt, és én megspórolni akarok az energiával. Elég sokat haladtam, úgyhogy szerintem mentenem kéne. Ujjjj! Annyira könnyű lesz megölni ezt a békát. Szóval aktiváltuk a bizonyos képességünket. Most tudom, hogy kell nekem, mert kell bizony. Thank you.
fiúkkal ki kell lövetnünk itt a... Egy lövéssel? Az igen. Jó, nagyokat sebez. Velük tudjuk kilövetni ezt az ajtót. Na gyere! Ez az. Jó. Hát itt mentünk egyet és... Ott váljuk. Jó. Nincs a lézerek. Könnyű tud mászni a falon. Nekem még ezt tanulni kell. Csak ugrani tudok rajta. Erősek, hogy megküzdjünk vele. Kicseleztük. Jó, emlékszek, lesz itt valami energiaforrás, ami hasznunkra válik, úgyhogy... Majdnem sikerült. És újabb energiával gazdagodtunk. Szerintem kis páncélt bónuszát húzunk. Hát én itt visszaelmentem a pozíciót.
nem kell megjönni. Térkérkő, sajnos nincs meg a kövünk, amivel aktiváljuk. Az első ellenfelünket, és ezzel megszereztük a kulcskövet. Már emlékeztem, hogy itt ilyen van. Aktiváljuk a térképet. Így. Fel akartam menni? Hát ez hogy? Messze van, de mégis sebződök eltalál. Na, ott a másik kucskő. Nem
Rend, jó. Nagyon szépen megcsinálták a játéknak a látványvilágát. Nagyon szép a környezet. És újabb társunkat találtuk meg. Leru. Igen, most ezzel a fával aktiváljuk a dupla ugrást a levegőben. Elég hasznos képesség. Most már nagyobb a tudunk ugrani. Jó. Magasabb pontokat is elérünk. És ismeret felzi a lánkeltés költségét. Ez hasznos. Lesz egy kis életerő, úgyhogy ez egy kis extra. Ember nem muszáj ide jönnünk, de hasznos lesz. Kell is az energiák. 1, 2, 3, 4. Energiatöltésre van szükségünk. De ez már nem termődött újra. Gyárkát kerültünk. Emlékszem, hogy lentebb lesz egyszer, megnézzük lent. Thank you.
sebességcellát találtál. Jó. Nem tudjuk nyitni ezt a kaput még. Fenébe. Na, újra termelődött. Egyszerű. Jó, most már van négy. Annak elégnek kell lennie. Elzártuk a fény útját. Uff, majdnem. Nélkül. Egyszerű. És simán vagyunk. Jó. Ezt elzárjuk. Igen. Ezt az elzárjuk. Ott van egy energia, meg egy másik labdácska, kell nekünk. Jó. Nem vesztettük semmit, elmentettük az állást, úgyhogy... Bár másodpercet buktunk. Tüskékre, mert eléggé sebeznek. Itt van valami? Semmi, akkor csak egy ilyen kis fiók. Jó. Ezt letoljuk. És az a kő, ez közben megfordítja az irányát ennek a övegnek. És kilőjük itt fent ezt a sziklát. Ez az. És betoljuk ide alulra. Véletlenül se találjon el. Feltöltötted az életerőt, vagy az energiát. Most már van 6 egységnyi energiánk. Az egész jó. Thank you.
életcella tele, energiacella tele. Hát én visszaülésre elmentem ezt a pozíciót. Sőt, régi lendület. Ori képes lesz a lendület végrehajtására a levegőben. Lánkeltés az mi nincs meg nekünk, igaz? Melyik is az? Záró, záró, záró. Duplugrás megvan, lánkeltés az. Nem ez a? Lánkeltés az ez. Hát... Hát itt nyomunk egy mentést. Igen. Ez egy szivatós szakasz. Igen, jaj, jól sikerült. Elsőre, ráadásul. Nem, de menj utána, ezt itt kinyissuk. Vissza, ahol az elején voltunk. Igen, most már van elég energiánk, úgyhogy fogok tudni rendszeresen menteni. Nem kell negyed óránként. Mégis van valami nehezebb szakasz, akkor mentés. Komolyan? Ezt nem szóval. Jó. Oké. Okay. Jók vagyunk. Beragadt a kar. Be akart zárni. Megfelelő gőzét is. Igen. És eljutottunk, jó van. Segítsünk neki. Igen. Ilyen kis kedves kis erdei lények vagyunk. Na, visszakaptuk Kultól a
vízforrást. Oké. Okay. Össze kell jutnunk a fához. Merre is vagyunk? Oda nem tudunk menni. Mérges a víz. Mérgező. Nem mérges, hanem mérgező. És a duplugrással össze fel tudok jutni. Kis életerő, igen. Nem megyünk be egyelőre, mert kell egy képességünk, egyelőre még nincs meg. Össze tudjuk szedni a dolgokat. Hát igen, sajnos a játék az azzal tartozik azt, hogy majd amikor elértünk bizonyos szintet, és aktiváltuk a képességünket, akkor majd vissza kell térnünk újra egy egyes pályaszakaszokhoz, hogy fel tudjuk szedni a maradt kristályokat, illetve az energiákat. Itt is van valami. Jó, elrontottam, nem így kellett volna. Fel. Na vissza. Fel kell ugranunk ide, és így nem már elég nagy a lendület, ez az. Jó. A tár nem volt rossz, csak a kivitelezés nem sikerült. Húzd a kára. Na jó. Ez a pók, úgyhogy nem kilódunk vele. Mert lesz a képességünk, amivel jújjúj. És vissza kell jutni. Itt van valami. Igen, egy kis energia. Térképkülünk az aktiválval. Lentet is aktiváltuk. Jó. Képesség után ezek a gocajok a legjobb barátaink lesznek, de még most nem. Sajnálom,
Most még azt nem tudjuk felvenni, az így. Másik képességre van szükségünk, hogy oda jussunk. Mennyi fény? Érdemes lenne ellemenni. Jó, még nincs ennyire semmi. Zsákutca. Oh! Vissza. Te itt van megint. Jó, hát a másnapon energiát kaptunk belőled. Veszek a gömbet. Belépünk a fába. Ginzófa. A Ginzófa szívének a felszabadítása az se lesz még egyszerű feladat. Mindenütt megvan található ez a romlás. Energiaszilánk, ez kellett, élterő, nagyszerű. Aha. És mászkáló sördisznók itten. Ne! Túlugrottam, hát ezt nem hiszem el. Jó. Nem baj, legalább most megcsináljuk másodszorra jól. Ó, nincs energiám. De vissza kell ezt majd jönni valahogy. Mm.
Aztán véletlenül volt ott az energia kristály. Mi tudtuk szedni onnan is az értékes fényenergiát. Aha. Ezt lehetőség menteni. Igen, ez egy... Na, hol vagyok? Ide. Oda be. Oda. Jó, kell átjutottam. Uff. Lesz egy kukac, akivel nekem meg kell küzdeni. Ahol ilyen pecsétes ajtók vannak. És vagyont lősz ki. Kell az. Jó. Irány tovább. Na ez egy... Sajnos meg össze kell. Ó, hát túl gyorsan nyomom a gombot. Végre egy hasznos képesség. Most a képesség lesz a ugrani a levegőben. Már is így kilőni. Az ilyen ellenséget megfogni, illetve
csúszni szerűen, és ez a békákat is, meg egyéb ellenfeleket is el tudjuk utaszítani. Elég hasznos egy képesség. Az energiánk, de jó. Úgy mondta, az a kukacok később barátaink lesznek. Hát, hogy el tudunk jutni. Hát igen, csak. Nehezen hozzáférhető helyre. Csinálunk egy játékmentést, és tudunk, jó, akkor innen folytatjuk.